első, második, harmadik helyezett és a tanulói zsűri különdíjat. Első helyezett Blázsovics Martin Győrből, a Deák Ferenc Közgazdasági és Informatikai Szakközépiskolából. Második helyezett Bukovszki Dániel Budapestről, és harmadik helyezett Stovec Milán Orosházáról, Obái és PSC Vörösmarty Mihály Tagintézmény. A tanulói zsűri különdíját Storec Milán szintén Orosházáról kapja. Hadd mondjam el a díjakat. Az első díj 50 000 forint plusz egy tárhely. Speciális karáról, a Tűr István Gimnázium kollégiumból. Második helyezett Csapó Gergő Budapestről, a Dr. Török Béla szakiskolából, urán. Harmadik helyezett Lábszki Anna Tatabányáról, az Árpád gimnáziumból. És szintén ő kapja a tanulói zsűri különdíját is. Nagyon komolyak a díjak, 50 000 forint plusz webkamera, a Hardware Szövetkezet jóvoltából. Szintén tőlük 30 000 forint plusz webkamera és 20 000 forint plusz webkamera, zsűri különdíja Nobel ajándékcsomag. Most következnek a határon túli különdíjak. A legtehetségesebb határon túli versenyző Szente Szilvia Guttáról, magyar tannyelvű. A díj egy Nobel ajándékcsomag. Kiemelkedő munkájukért oklevelet kapnak Marosi Anikó Jutta és Szubán Katró A díjat és az okleveleket átadja Hargitai Zsolt, a Nobel elhatétől. Most következnek a különdíjak. A DGSM Oktatási Centrum különdíja 10 000 forintos könyvutalmány Kéki Tamásnak Budapestről, Berzevici Gergely két tanítási nyelvű közgazdasági szakközépiskolából. Kászon Mérnöki ZRT különdíja adatgyűjtő modulok Zsombori Balázs számára Budapest Norman János Számítástechnikai. A Csatlakoz csetoldal különdíjai 5 000 forint mindkettőnek Kulcsik Marcell Budapest Norman János Számítástechnikai. Pintér Viviennek Sopronba a Kozmica Flóra egyik tanulójának. Ő már el kellett sajnos, hogy menjen, miután Sopronba nehéz visszajutni vonattal, úgyhogy ő már megkapta. És az Expand, a Számítástechnikai Kft. Különdíját kapja Berkes András, volt tanítványunk. Középiskolai szakiskola diákja. És László Flóra, a budapesti Dr. Török Béla szakiskola tanulója. Azt hiszem, nem mondtam, hogy a díjat és a okleveleket Virág Gergely, a DSM Oktatási Centrum képviselet
keretében, és Pál Zoltán a diák zsűri tagja két napjában. Most jönnek szintén külön díjak, a Szávia Leo Klub külön díjai, nem tudom, hogy Úri Zoli, ami szponzorunk ott van-e, hogy átadja a díjat. A Sinosz Boris sajnos a képviselő úrnak el kellett mennie, úgyhogy felkérem Szörösi és Sikos Virágigazgatót adják a díjakat. Pendrive-ot kapnak mind a 10-en. Berger Nikolett Debrecen, Fazekas Mihály Általános Iskola. Horváth Bence Komló, Kőkönyösi Oktatási Központ Szakközépiskola. Jó. Nami Erzsébet Sopron, Kozmuca Flóra Egymi, és Nyári Dóra Sopron, Kozmuca Flóra Egymi, ők már megkapták, miután elmentek ők is. Szigeti Gergő a budapesti Dr. Török Béla szakiskolából. És direkt utoljára hagytam az 5 nevet, mert ők a mi Dr. Török Bélásaink, Pesz Bernadett, Fűrész Attila, Kis Ádám, Szarvas Nora és Textus Barbara. És miután mind az 5-en nagyon jól teljesítettek, hadd mondjam el, hogy Salamon Rózsa informatika tanár, aki őket tanítja. Köszönöm szépen!